Komoly munka folyik itt ürömön, de amúgy látom, komoly problémák vannak. Azt hiszem, itt már senki más nem segíthet. Csak Power Ranger fiú. Kérlek, hív segítséget! Power Rangerök, átalakulás! Nagyon komoly a baj. Itt már lehet, hogy Power Rangernek nem is lenne elég a segítség. Itt kéne még egy ember. Talán csak Pókember lenne, aki segíthet ebben a nagy problémában. Itt van Atimen is. Pókember! Power Ranger! Csak nehogy egymás ellen forduljanak. Jó, elég, már beleesik. Gyerünk, Pókember, csinálj rendet. Dobj egy hálót. Milyen bolondok ezek? Muti, hát nézzük meg! Nézzük meg!